Te csak annyit mondod, hogy nem, és kész. Nem. Ez se jó, valami baj van, ami nem jó is. Ami egy harmadik. Lehet, hogy már feladtam mondom, amire kiderül. Na, ez legalább elindult még, tartosan. Ja, Józsi már összeállítja a rendszert közben. Elnézést, hogy ilyen technikai részletekkel szórakoztatnak benneteket, de a helyzet az, hogy kell a technika. A technika nélkül ezek nem maradnak meg, és arra meg igen nagy az igény, hogy később ezt ötször is visszahallgassam, mert nehéz megérteni. Tudnék olyan furcsaságokra, jó estét kívánok, hölgyek urak, olyan furcsaságokra találtunk rá, amit nem egyszerű megérteni. Ez egy isteni tudás. Ha valaki isteni tudásba fogad, akkor ne kezdjen senki könnyelműen a horog tengetéséhez. Nagy munkát vállal az magára, aki most kezébe van tudni. Tehát, hogy itt bizony oda kell rendesen tenni, oda kell gangolni a halognak, hogy menjen. És ez a tudás, ez egy olyan általános emberiségnek, olyan általános tudás, ami ez ráadásul nem elegendő, hogy tudjuk azokat a dolgokat, amit egyetemen vagy tudom én máshol megtanultunk, hanem még a misztikus dolgokba is bele kell nézni, meg az ezoterikus dolgokba is bele kell nézni, de ez a tudás akkor sem ezoterikus. Tehát az a nagyon érdekes, hogy ez fizika, meg kémia, meg biológia, de ez sokkal másabb, sokkal tágasabb, sokkal más, mert ebben simán belefér az Isten, meg a teremtés. Tehát a vallásos, a templom belül nem hallasz egy szót sem. A templomban felolvasgatják a Bibliát, meg hozzátesznek valami magyarázatot, ami nagyon kedves, aranyos dolog, jóra viszi az embereket, nincs vele semmi bajom. De minden templomban igaz ez. Tehát a hívőket már nem tanítják semmilyen tudásra. Hát felolvas, ez az Isten igéje, felolvassák, leültetik, kész, feláll, leül, de nem tanulja meg a teremtést magát. Pedig a teremtés maga csoda, egy nagy csoda. Le van írva, de igen, csak annyira szét van töredezve már a mozaik, hogy már a darabjait nagyon nehéz összeszedni. Hát én keresgéltem sokáig, és hát ez most már hát olyan 30 éve nyomom, és a 30 év alatt egyre jobb az internet, és egyre több dolgot találok meg, olyan dolgokat is, hát amit annak idején is megpróbáltam megszerezni, tűzzel vasra se lehetett megszerezni, most meg kiteszi valaki az internetre. Tehát mit tudom én, ugye megtaláltuk az arvis urákat, rögtön megszólalt a kórus, hogy ez a KGB hangsúlyt adta. Valóban belenyúltak, látszik egy pár helyen, de hogy 90%-osra legalább fogható, hát a történelmünk az még 20%-osra sem. Tehát a mai történelmi tudásunk az kb. 20%-on jár, pláne mennél régebbi időre megyünk, annál inkább. Tehát ilyen gyermetek, infantilis magyarázatok vannak, olyanok, hogy itt a fárakat betemették a piramisokba. Igaz, hogy piramisban soha rohadt életben találtak fáraót, de mondják látik, hogy azt oda temették. Hát nem temették oda, hanem a fáraók völgyébe temették a fáraókat, és ez bizonyított dolog, hát megtalálták a sírjukat, és ott vannak a koporsók, meg minden. Tehát oda temették őket. Tehát itt valami nagyon nem stimmel ezzel az egésszel. Tehát baj van. És ez úgy lehet, hogy az ember utána néz és nézeget és minden. Szeretnék nektek ma mutatni, hát talán mutattam régebben, de az újat még biztos nem látták. Találtam egy 100 éves sámán rajzot. Most a 100 éves sámán rajz megmutatja a lélek hierarchiáját. Annyira precízen ott van, hogy az ember csak néz, hogy hoppá. Mert ez látta. Látta, hogy hogy vannak összekötve az emberi lelkek, az állati lelkek, és így tovább, mert az állatoknak is van lelke. És ez hogy vannak egy központi rendszerhez hozzákötve, és egy 16 dimenziós központi rendszerhez van hozzákötve, és egészen hihetetlen, mert 16 párhuzamos univerzum van. Tehát azért nagyon hihetetlen, hogy honnan a csodába tudta ezt 100 évvel ezelőtt egy ilyen gombától megrészegedett sámán. Csak ez megy itt. Ma a sámán az ilyen egyúttal a droggal próbálják összemosni ezt a dolgot. Ez egy taktika, hogy ezeket a régi vallásokat leradírozzák a pályáról. Ez egy taktika, hogy ellenérzést keltenek. Valóban
A sámánok ma már alig-alig alkalmasak arra, hogy ők sámánok legyenek, mert romlik a helyzet, mert a képességet romlanak. Tehát ha megnézed, akkor régen meghallgatod a rádiomisort, hogy valami régi rádiomisorban, hogy hogy énekeltek az óvodások, visorában az óvodások, azok még dalban ott énekeltek. Most nézd meg az óvodásokat, hogy mit csinálnak, óvégatnak, egyszer csak ilyen, hová néztek kis jocska, ígyom, Dalibert, önelében Máliber, ilyeneket hallani, de ennek volt dalban a régen, most ilyen külön kicsit változtatja a magasságot, de a zenei hangról szó sincs. Tehát ilyen katasztrofális óvégatás, de az általános iskolások meg az, még a későbbiek. Ugye, némely a refrént próbálja a fahangon óvégatni, amikor valamilyen tánc számmal van itt, akkor a fahangon óvégatja. Hát néha olyan kicsit ilyen, hogy hát egy angol az röhögni kezd, amikor meghallja, mert ugye, amit ő kiértett belőle. De most nem azért mondom, hogy én sem voltam másabb, mint tudom én 16 éves koromban, mert akkor még nem volt itt angol, hát akkor mi még oroszul tanultunk, hát angolul nem is nagyon lehetett tanulni, csak alig-alig itt egy pár is gimnáziumban lehetett angolul tanulni, és akkor arról ne is beszéljünk, hogy hát ugye gyakorlatban meg aztán semmi. Tehát ami a gyakorlathoz fűz, az nem volt. Tehát nem tudtál beszélni, mert nem is volt kivel gyakorolni. Ez volt a pláne. Most van, ugye itt rengeteg, kimész a belvárosba, lépten nyomon megállítanak, hogy help me please, vagy ilyen, megállítanak és kérdeznek tőled valamit. És akkor erre válaszolsz neki boldog, mint az olasz, amikor egy táborunk velembe volt, egy táborunk volt, mert iszonyatos rossz volt a kaja, és azért csak egy tábort rendeztünk ott. Ilyen kocsmáros volt, ilyen elvtárs megszerezte az egész velemet magának, a szállodát, meg mit tudom minden, és iszonyatos mozlékot főzött. Tehát egyszer voltunk ott, azt mondja, ennyi elég is volt. Na és a lényeg, hogy ez a velemi mozlékostól jöttünk kifelé éppen, amikor megállott a kocsmában, a kocsmában volt, mert azt is megszerezte persze meg a közértet, hogy semmit ne lehessen venni, csak önálla. Na a lényeg az, hogy jövünk ki a kocsmából, megáll egy olasz a kocsijával ott, közvetlenül a kocsma előtt, és akkor mi scusi signore, jön nekem, hogy segítsek neki, és akkor elmagyaráztam neki olaszul, hogy itt tetszik menni ezen az úton, és itt van az a... Abból a házból jöttünk el éppen, ahová ő ment helyettünk. Ez egy ilyen nagyon jó kis lakás volt, egy ilyen jó kis ház volt, ilyen apartman, jó volt, és akkor elmagyaráztam neki, hogy kell oda menni, és akkor itt azt mondja, hogy beszélnek olaszul, mondom, persze minden gyerek. Ez volt az utolsó olasz szó, amit hallott a faluba szerintem. De jó műsor volt. Szóval én jól szórakoztam utána, és jól törődtem rajta, mert biztos, hogy nagy bajban volt szerencsétlen, mert senkivel egy szót sem tudott beszélni. Hát az élet ilyen, jön szembe. Na most... Na, nekem van szék, akkor megengeditek, akkor leteszem a nadrágomat, mert 3 órát már nekem kicsit nehéz végigállni. És hát már így szoktunk mostanában beszélgetni, hogy te attól még nyugodtan kérdezhetsz, hogy szeretnék nektek mutatni valamit, csak aztán ahhoz meg be kellene indítani kellene az egész apparátust. Ha Józsi jól dobta össze, akkor most kép fog megjelenni. De én nem tudom, hogy meg fog jelenni. Valami ragonizál a képen. Tehát az a lényeg, hogy... Na, már kezd kékülni. Aha, forrás felismerés, tessék. Jó van, na, most működik, mert már ott már megjelent. És szeretnék nektek valamit mutatni, egy régi rajzot, pont ezt a sámán rajzot, ha érdekel bennetek. De ezzel még el lehet ám gondolkodni, mert valami nagyon nagy dolgokat lehet belőle megtanulni. Tehát a világ szerkezetéről ezek a sámánok tudtak. Ma megkérdezel egy pszichiátert, vagy egy pszichológust, akinek az lenne a dolga, hogy a pszichológia szerint lélek leírás. Na mindent leír, csak egy szót se ír a lélekről. A lélek bizonyos megnyilvánulásairól igen, de csak a megnyilvánulásairól, és nem pedig magáról a lélekről. Egy hangot nem lehet arra hallani. Én találtam a lélekről ezt-azt, nem sokat, tehát nem túl sok tudás van róla, de találtam. Majd valaki lejjebb állítja szépen, aki nem azt kell feljebb állítani, hanem ezt kell lejjebb, ugye? Az Erik húzva. Erik húzva, az is jó, igen. Még. Nagyon jó. Még. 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 Még.
Na most nézd meg, mit csinálta. Na most nem jó már, igen. Szájti nézd meg, mit csinálta az a... Igen, ez a... Igen. Na, tehát... Kicsit. Nagyjából, mert kicsit arra húzod, vagy arra fordítod, ezt minden, mindeniket meg lehet csinálni. Tehát az a lényeg, hogy ez a sámán valami nagyon fontos dolgot tudott, a titkos szeruzámon rajta van, ehhez csak elő kell majd bányászni. A titkos szeruzámot elhoztam? Elhoztam. Ezen rajta van az a titokzatos dolog, ami az egészben nagyon érdekes, hogy néz ki az egésznek az összeköttetési rendszer. Mert nem elég az, hogy a lélekről megtudunk valamit, hanem arról is, hogy van összekötve valamivel, amit most még ne nevezzünk meg. Valamivel össze van kötve. És ezt ő látta, nagyon szépen pontosan látta, hogy össze van kötve, van internetünk is, nagyon jó. Nem csak probléma, van, igen. Tehát ez a sámán látta, és hát ugye mivel gyakorlatban látsz valamit, akkor az nem olyan, mint hogy hallottál róla, az megint más, hanem látod azt, hogy ez hogy van megteremtve a természetben. És ez a DNS valószínűleg, igen. És azt mondja, hogy itt a Planck felülettel van összetéve, talán nem véletlenül, van összetéve a Planck felülettel. Igen, ez az a Planck felület, amit az évtizedek során egyre finomabban számoltak ki, és ezek az évtizedek során egyre finomabban kiszámolt, egyre jobb lett a számítástechnika, és egyre jobban kiszámolták. Először egy ilyen sima lap a felső, aztán egy kicsit már ücskös, és aztán a legalján már ilyen zubogó vészhez hasonló valami. Ugye ez a Planck felület ez nagyon fontos, mert a részecskék felszíne ilyen. Tehát ez azért nagyon fontos, mert minden felület ilyen, ami felület. Az elektron héj is ilyen, meg minden ilyen. Tudni, maga héj olyan, hogy elektron héj olyan nem is létezik a gyakorlatban, mint hogy a bolygó modellszerű elektronok sincsenek. Tehát ez a kering a bolygók, a nap körül egy bolygó, mert ilyeneket rajzolgattak, ez a Bohr-féle atommodell volt. Maga Bohr is azt mondta, hogy ez csak egy munkahipotézis, de olyan komolyan vették, a mai napig fújják, mert nem volt jobb ötlet. Hát ott kezdődik a probléma, hogy a Bohr-féle atommodell, hát ott már legalább elektronok vannak, meg keringenek, az már valami. De ő azt mondta, hogy biztos nem ilyenek, hanem még majd ezen dolgozni kell. Hát aztán a mai napig már azért nagyon sok mindent megtudtunk, mert egyre jobb lett a modellezésünk is, meg a számítástechnikánk is, meg a megfigyelő rendszerünk is. És akkor kiderült, hogy hát bizony az elektronok közül csak a legalsó héjon lévő héjnak nevezik még a régi elképzelésben, hogy az volt először, hogy ilyen bolygószerűen kering, de nem, mert ez nem egy síkban kering, hanem térbe, akkor azt úgy gondolták, hogy ilyen héjakon kering, ami körülveszik az atom magot, ilyen héjak, és azon keringőznek az elektronok. De ez az atom modell javulása volt. Ez megint egy javulás volt, de ez se jó modell, mert aztán a pontos számításokból valami egészen döbbenetes dolog derült ki. Hát az derült ki, hogy az atomoknak az elektronjai azok rendszeresen átmennek az atomokon, minden fordulatnál. Tehát ilyen 8-as pályán kering, és közben mindig átmegy az atomokon. A pakolt, sűrű atomokon átmegy. Na most, erre Varjár Gombot című történet, hogy megy át a protonokon, meg a neutronokon úgy, hogy nem ütközik bele, nem pattan vissza, hanem ott szépen kering. Neki ez egy ilyen teljesen nyugi állapot, neki így működik. Na jó, de hát ezzel nem tudnak mit kezdeni, sőt, még ennél sokkal keményebbek vannak, tehát ilyen felhőkre oszlik meg. Tehát csináltak egy csomó ilyen atommodellt, és már egyáltalán nem is kering, hanem fölötte van egy karika, alatta van egy karika, meg körülötte van egy karika, vagy mit szó. Tehát semmiképpen sem ilyen gyűrű, de semmiképpen sem az, amit először elképzeltek, hanem teljesen változik. Attól függ, hogy egy atom kifelé, hogy milyen kinézésű, hogy mennyi fény van benne. Az atomban fény. Most ez anyag vagy energia? Ugye ez a kérdés? Mind a kettő? Tehát mind a kettő. De az egy véresen nagy tévedés, ezt még nem tudja a fizikában, tehát ezt még a fizikában majd csak 20 év múlva fogják elismerni. Hát posztumuszt nincs Nobel-díj, akkor már azt mondják, hogy a Gyuri mondta, de hát az már fenét se fog nekem érni. Tehát, mert hogy 69 éves vagyok, hát talán 99 évet
nem fogom már megérni, de nagyon dédnagyanyám 94 éves koráig élt, úgyhogy nem reménytelen, csak hát ugye hátterei már nem utazom, de hát más okok miatt sem kapnám meg sose a Nobel-díjat. A lényeg az, hogy ezek az atommodellek nem jók, hanem valami egészen más dolog felé kellene elindulnunk, valami jobb irányba. És ezek a rettenten komplikált atomok hullámtereket árasztanak magukból, erről a fizika nem nagyon beszél, bár fényképezték már a 60-as években ezeket a hullámtereket. Bizonyítható, abszolút bizonyítható, a diffrakció az ezt mutatja, hogy ott hullámterek vannak, és látszanak, és az iomikroszkópos felvételen már a 60-as években látszottak az atomok. Tehát itt vannak az atomok, és az atomokat ilyen diffrakciós gyűrűk vették körül, de azt félremagyarázták. Pedig ott volt a megoldás, így az orrukra volt akasztva, nem vették észre. Tehát nincs kompakt atom. Nevermind. Mégsem. Tehát nincs kompakt atom. Mit jelent? Hogy te sem vagy kompakt. Ez azt jelenti, hogy nem itt érsz véget a bőrödnél, ahogy képzelik ma, hogy az asztalhoz idáig tart, és ez az asztal itt már nincs. Ugye ez? A minden tárgy legyen azonos csak önmagával, ez egy régi, már görögöktől származó rögeszme, rossz. Rossz, mert hogy van tömegvonzás, nem is tudják megmagyarázni. Mesketék vannak. Hát ilyen graviton elméletek már van, vagy hat, rosszabbnál rosszabbak. De tényleg, silány. Nincs benne. Lehet, hogy matematikailag ki van trükközve, de rossz. Nem úgy működik a világ. Ilyen végtelen gyorsan ide-oda száguldó gravitációs részecskéket, mint a miket képzelnek, tehát a végtelen gyorsan. Tehát, hogy a világ egyetem túlsó vége és e között egy pillanat alatt oda-vissza száguldozik, és mint a tejgumi összegumizza a dolgokat. Hát mondom, jó, nincs rágóguminál nincs jobb elképzelésed, mert ez vékony. Tehát ennél tovább kéne lépni, de nincs elképzelés. Pedig az élet ezerrel súg. Na, megígértem nektek a Sámán rajzot mutatom. Itt a Sámán rajz, mi van rajta? Ugye mi a közepén van valami nagyon érdekes. Itt egy 8 aszimmetria van, aztán ezen belül itt végig 8 aszimmetriák vannak körbe. Elengedve a lábát engedve, az is jó. Nagyon jó, köszönöm mindenkinek. Tehát 8 aszimmetriák vannak itt is, meg itt is, tehát ugyanolyanok, ha ránézel, de ennek ilyen háromágú valami van a közepével, látod? Ennek meg ötágú. Tehát nem egyformák ezek egészen, hanem valamivel kapcsolatban. Az ötágú szimmetria azt találja sugallni, hogy ez valahogy a szemlélekkel van összeköttetésben. Az ötágú meg a hatágú csillagunk az azzal van kapcsolatban, az összes ötágú csillag, még a vörös csillagot is ideértem, mert a színe teljesen tök mindegy, maga a csillag régi szimbólum, és azzal van összekötve ezzel a magával, a téridővel, az a szemlélek. A téridő mindenhol jelen van, tehát nem kell a téridőt beléd töltögetni, hogy majd én megtöltelek téged szemlélekkel, ez egy kamu. Senkit nem lehet szemlélekkel megtölteni, mert benne vagy. Zagta, megtöltelek téged óceánnal, amikor mondjuk nyakig vagy az óceánban, és akkor mondom, na most én téged megtöltelek óceánnal, és rád locsolok még egy vödör óceánt. Na most, hát egy marasság már, mint a más mondani, butaság. Ez az emberi nem tudásnak a magas iskolája, de ezt mondják, meg csinálják, meg megélik, meg komolyan veszik emberek. Nem akarnám leszólni a hitét, ez ilyen, hát ilyen. Tehát azt gondolják, hogy mit tudom én, belenyomlak téged a Jordánba, és attól te majd meg fogsz szentülni. Ha megváltozol attól, hogy lenyomlak a víz alá a Jordánba, nem fogsz attól megváltozni. Na, tehát nem fogsz megváltozni. És viszont van neki egy érdekes jelenség, hogyha oda megyek, ahol Jézus megkeresztelték, annak van-e értelme? Bizony van. Miért? Mert ott volt a forrás, aki azt az információt, amit maga az Isten fia hordozott, az hordozza az egész környékot, de a sziklák, a kövek, az minden. Tehát a Szentföldre elmenni zarándokon az nem butaság, mert információs szempontból ott van az. De az, hogy én rádolcsolok egy vödör vizet vagy két cseppet,
annak akkora jelentősége nincs, ha csak. Ugye a szentelt víznek valami jelentősége, mert amikor megszentelem, mit csinálok? Összekapcsolom az atyával, méghozzá közvetlen. Na ez van ezen a rajzon. Nézd meg, hogy az atyával való kapcsolatrendszer van rajta ábrázolva, mindjárt észrevettelek. Tehát nézd meg, itt van egy asszony, itt egy ember a túloldalon, tehát egy szimmetrikus ábrázolás, és itt egy emberi lélek, és itt egy másik emberi lélek, aki nem él testben. Ez nagyon fel van nagyítva, tehát nem ilyen a test arányosan, nem ekkor egy emberi lélek, hanem egy emberi lélek az kb. Egy mikron nagyság. Az nagyon picike, olyan picike, mint egy puderporszem. Ilyet tudjátok képzelni. Hát láttam már ilyen porszemet az asztalon, ilyen pici porszem. Na akkora nagy ez az asztalon lévő kis porszemecskéhez mérhető. Hát kicsit jobb, mint ez a memóriakártya, mert hogy 5420 éves életbe lefér. Hát azért az, igen, hát az azért kicsit jobban van megtervezve, mint a mi vacakártyáink. De azért már ez is óriási nagy dolog, mert régen mit kilóttunk ilyen szalagokkal. Ugye? Tehát szalagokra próbáltuk mágnes szalagokra fölvenni. Először ekkora nagy orsókon mágnes szalag. Van olyan magnó? Igen, a Kálmánusztól kaptam olyan magnót. Nem tudja, ma van otthon. Nem, ott elfér nálam a laborban még, de ott van ez a ilyen ekkora nagy szalag, van, ilyen széles félcolos szalag megy rá, és arra lehet fölvenni színes képet már, hát az őrült nagy durranás volt akkor még a maga korában. Tehát most már ez vicc. Tehát ahogy a technika halad előre, most már a telefonodban lévő kamera is olyan jó, vagy amit most hozott nekem az Imike, egy akkora kis kamera, ilyen kulcstartó méretű kis kamera, és van maradt egy akkora lencse, egy ilyen kis, hát pindurka, ilyen 2-3 mm-es kis lencse van rajta az elején, és olyan éles képet vesz valahogy csak le. Így néztem, hogy hopp, egész jó. Fényképezni lehet vele, filmezni is lehet vele. És le lehet rögzíteni, na hát most a gengsztereknek most rossz korszak következik, mert ezekkel a rejtett kamerákkal már, ugye nem megy a nagy kamerával a vállán és veszi föl, hát ugye, hanem így fogom a kezembe a kulcstartót, nem is látja, a logról a kulcs, azt gondolja, hogy a kocsi kulcs, mert ráteszek mondjuk még egy ilyen emblémát, vagy mit tudom én, franc karikát ráteszek, és fogom, és úgy lefilmezem, hang is van benne. Az egész ilyen lapos, ilyen mennyi lehet, ilyen 3-4 mm, talán 4 mm vastag, kicsi, ekkora picik is van. Tehát, de már olyan van, hogy karorában benne van, és a kettes számjegyben van a lencse. És fölveszi a beszélgetés hangot, minden színesbe fölveszi. Hát ez a hülye gyerek, az a vist azon bukott meg, te mentek hozzá, kérte a vesztegetési pénzt, de ezek fölvették. Az azon bukott nappalé, ugye. Ez volt a tévében, ezerszer mutatták ezt a lükkebukát. Mert hogy a magyar szelftárs tudott, de hát ő az már nincsen hozzászokva, hogy a technika ennyit fejlődött. Úgyhogy ő elvárja a kamera, a magnó, akkor ilyen nagy szalagok forognak rajta az ő agyába, vagy tudom én, mert nem haladt a korral, most más is a rovarírtó porra. Tehát, majd a DDT-vel szórják a sitte. Tehát, hogy mire jut ez a kérdés, hogy mire jut? Mert hogy vagy ugyanezek az utcai kamerákkal, meg minden ez a sok ilyen hülye gyerek csinálja az utcán a balékat, meg verekszenek, meg mit tudom én, rabolnak meg minden, de közben nem veszik észre, hogy 20-22 kamera fölveszi, még hazaér. És látják, hogy merre megy haza. Tehát most már még faluban is mindenfelé van. Úgyhogy ezek már meg fogják változtatni a magát a bűnözést is. Tehát nagyon sokat fogott vissza a bűnözésen az, hogy mindenfelé kamerák vannak. Mert így nézik bent a rendőrséget, hogy ott sorba megy és nyitogatja a kocsikat, hogy melyiket felejtette, az a lüke nyitva. Mert előfordul, hogy nyitva felejtik a kocsit, sorba megnyitogatja hát a valamelyiket. Ugye? Néztek egymásra, biztos nálatok is előfordul. Igen, ez előfordul. Tehát az a lényeg, hogy ezen a képen rajta van a világkép, tehát ez most a lélek szintjén van rajta. Először egy 16 ágú csillag van a közepén, ha megnézed. Tehát a közepén az a nagy csillag alakú valami, ez a nagy középső alany, az egy 16 ágú csillag. Meg lehet számolni annyi. 16 párhuzamos univerzum van. Na most ez az idő elágazási rendszere, ez nem anyag. Tehát azt gondolnád, hogy itt anyagról van szó, de nem.
Azért nem látunk ilyen beleket, meg ilyen golyósorokat, meg ilyen mit, itt megy ez a golyósor, aztán ilyen bélszerű, valami megy a köldökéhez. Tehát megy hozzá egy ilyen fluid szál, de ez nem látszik szemmel. Ez csak a harmadik szemeddel látod. Ez nem látszik szemmel. De ha testen kívül vagy, látod. Tehát ha testen kívül vagy, és nem mész el magadtól hirtelen messzire, hanem ott maradsz a tested közelébe, akkor látsz egy ilyen ezüst szálat, ami összeköt téged, mert hogy magadat ott látod, és mégis lent is látod magad ülni, mondjuk, vagy feküdni, és akkor hozzá megy a köldököthöz ez a fluid szál, össze van veled kötve a lelked, és addig, ameddig ezt a fluid szálat látod, akkor még ijesz. Ha már nem látod, akkor már nem ijesz. De a lelked él, a tested nem él. Azt már viszik megy a lecsóba. Ugye? Megy a lecsóba, mert akkor már ez egy borzasztó fura érzés, amikor elhagyod a testedet és visszanézel. Igen, ez egy fura érzés. És akkor is érsz tovább. Tehát ugye ez rossz az öngyilkosoknak, mert össze-vissza bezabál minden vackot, és aztán földobja a pacskert, és attól kezdve minden nap megnézheti a szerelmét, hogy nősül meg, hogy csinálja a gyerekeket, azt is megnézheti, technikailag is megnézheti, hogy csinálja, milyen jó lett volna, ha velem csinálta volna. Tehát egy hülye, mert nem nyert semmit, hanem még megkínozza saját magát jobban. Mert hogy azt hiszi, hogy majd ő azt nem látta, tessék parancsolni. Nekem nem lett kérdés. Mondjad, édesem. Hát szó volt egyszer arról, hogyha például, mit tudom én, barackmagot, vagy valamit ide meg oda rakunk, akkor annak hologramja van és hát a testre. Most az lenne a kérdésem, hogy a lélek és az anyag között. Marad valami kapcsolat egyáltalán? Persze. Például, hogy a homeopátia. Az más. De az sem lélek már, hanem az is egy anyag, és mégis hat a homeopátia. De igen, de a benne lévő a homeopátiának a lényege, azt nem érték maguk a homeopátiások se, hogy hat a homeopátia. Azt már tudják, hogy mit kell csinálni, hogy kell csinálni, de nem tudják a hatás mechanizmusát. De nem baj, a biológusok se tudják, hogy miért osztódik egy se. A hogyan tudják már, de a miértet, azt még nem tudják. De nem tudja, mi az oka. Na, akkor fognak baromira meglepődni, ha rájönnek, hogy a tömegtehetetlensége az oka sejtosztódásnak. Ez egy annyira ilyen, mi a franc tömegtehetet, hogy a francban, majd elmondom. Tehát visszatérve, a homeopátiánál beleteszek egy kancsó vízbe, desztillált vízbe, esővízbe, akármi beleteszek, egy gyógyszert beleöntök. Valamilyen rendes gyógyszert. Fájdalomcsillapítót, vagy mit, bármilyen gyógyszert beleöntök. És utána a megfelelő taktikával összerázogatom, összeütögetem, megint összerázogatom, összeütögetem ezt a vizet, és utána beleteszem egy ilyen nagyobb tartályba, beleborítom egy 100 literes hordóba, lezárom a hordót, így ennyiszer megfordítom, annyiszor megfordítom, összerázogatom, fölemelem, odaütöm, minden, megvan a technikájuk, mit kell vele csinálni, hogy kell ez egy folyamat, mert ez elő van írva, hogy 6-szor odaütöd, 8-szor megforgatod, ott van a technika. És utána még beleönteted ezt egy fürdőkádnyi vízbe is, még egy plusz ezébe, és azt is ugyanígy megcsinálod, és akkor kapsz egy fürdőkádnyi gyógyszert. Na de ebben már ugye egy ilyen adag gyógyszerben, amit a patikában kis üvegecskével eszel, már alig van néhány molekula, ugye, mert akár több hektónyi gyógyszert lehet itt csinálni, és már a molekula az a desztillált víz, már a szagát sem nagyon lehet rajta érezni a gyógyszernek, és mégis működik. Sőt, még szimbólumokat is mutathatok a desztillált víznek, tehát van is ilyen technika, hogy mit tudom én, lerajzolok egy csillagot egy papírra, egy ötágú csillagot, nem kell összefesteni, lerajzolom, ráteszek egy poárvizet, és működik. Tehát vannak ilyen, hát ezeket már ilyen, hogy mondjam, a tudomány az már sikítva menekül ezelől, ugye, mert ez már a számára idegen világ, hogy a szimbólum hogy a fenébe működhetne, pedig a latin mondás megmondja similis similis gaudet. A hasonló vonza hasonló. Ez a kamillát hatványozom. Igen. És az már, az is egy lélek, vagy lélek volt, az már nem él, de hogyha én használom a betegségemre, akkor még hat. Azért a lélek és az anyag
nem megszakadt? A virágnak a lelke ugye beleíródott abba a kamillába, az egészben, minden, és főzöl belőle egy teját, még abba is benne marad a lelkének a hullámképe. Tehát a kamilla nem csak szagra, vegyületre és egyébre van jelen, hanem még a kamilla virágnak az alakja, a formája, mint egy mag körül, a mag körül is ott van a növény. A nagy felnőtt növény van ott, tehát ezek a parányi, ugye most itt vannak ezek a nyárfák, aminek tudod, szokott itt nyáron az a szösz jönni. És abból megnézed, ilyen parányi pici magok vannak. Avval szórakoztunk a fiaimmal, hogy fölgyújtott a könnyűtóval a szöszt, és végig, egy pillanat alatt, hát ütköcsön, hogy nehogy valami kártok, mert a kocsi alá is megy a tűz, de nagyon meg kell nézni, hogy mit csinálsz. De ahol volt olyan szakasz, ami tudtuk, hogy nem ég tovább, azt megjutottuk, és pillanat alatt, pillanat gyorsan ég. És az a nagyon érdekes, hogy annak nagyobb parányi magja van, és mégis egy hatalmas nyárfa lesz belőle, abból a parányi magból. Mert megvan benne az információ. Méghozzá egy holografikus információ van benne. És a holografikus információ a lényeg. Tehát nem az anyagi része a lényeg. Az anyagi rész az kitölti ezt a holografikus információt, és ha ez nem sérült ez az információ, akkor jól fogja kitölteni. Vagy hogyha a környezetben van elegendő anyag, mert az is hozzá kell, hogy jöjjön, ugye, hogy a növekedéshez azért minden anyagot össze kell, hogy tudjon szedni, mert csenevész lesz, ha nincs elég fény, akkor ilyen nyúlva lesz, mindenféle baj lesz neki, de ha van fény is, meg megfelelő tápanyag és minden anyag, ami az ő növekedéséhez kell, akkor ez meg fog nőni egy nagy fává. És ez benne a lényeg, hogy minden növény így működik. És az embernek ír holografikusan testrészeibe, vagy az anyagába dolgokat? Dehogy nem. Az ember is holografikusan, bizony, az ember is egy holografikus képben ül benne, és a holografikus kép mozgatja az anyagi testet, ez benne az érdekes. Pont fordítva van, mint hogy hiszik. Tehát először te mindig gondolatban mozdulsz meg. Mert nem ilyen izé vagy, ilyen vonaglós vagy, akkor van egy rövid zárlat benne, azért, hogy ilyen vonaglós, ugye? Mert hogy van benned egy rövid zárlat, kiadok egy impulzust a kezemnek, hogy mozduljon meg. De a rövid zárlat miatt nem a kezem mozdul meg, hanem megy lefele mondjuk a kerincemen az impulzus, és erre eltevéredik az impulzus, és megmozdítja a nyakamat, vagy a számszélét. Tehát máshová megy a vezérlés, mint ahova kellene. Zárlat van az idegben. Hát a mieli művel sérült szantani, tehát sokféle valami lehet, mert az ideg szálakat ilyen zsírszerű szövet be ilyen spirálisan be van tekerve, le van szigetelő szalagozva. Az Isten úgy csinálta meg, hogy le van szigetelő szalagba tekerve, hogy az impulzus nem menjen tovább. Ráadásul az még ráadásul nem is elektromos impulzus, az csak másodlagos. Tehát ma a biológiában azt képzelik, hogy elektromos vezérlések mennek az idegekbe, de nem, mert hang. Ultrahang, tessék valami sem. A szentek régen különösen elrakták a szentek csontjait. Abba is bele volt a kép olyan, hogy... Természetesen a szentek csontjait nem véletlenül rakták el, persze. Mert benne maradt annak a szentnek a gondolata, a rezgése, és minden megvan. Ez a szakhat területileg? Ez az erekje. Ez az erekje, úgy hívjuk, hogy erekje. A sugároz magából, tehát mennél közelebb vagy hozzá, annál intenzívebben természetesen. Tehát hogy azért jó, ha odamész az erekéhez, és nem Kínából szaggolgatod, mert onnan már nem annyira működik. A távolság négyzetével csökken el az erő. De azért van, tehát még a holdod is van annak az erekének ereje, csak már nagyon pici. Tehát a mi érzékelő rendszerünkhöz képest gyenge erő. Hát ha volna jobb érzékelő rendszer, lehet, hogy a holdnak is érzékelő. És ebben gondolatok és minden benne van, az egész élete, az élettörténete, minden benne van. Mert az ő anyaga volt ez valamikor, tehát ő hordta ezt az anyagot magába, a lelki hologramjába, és abban bele volt írodva minden, ami ő. És hogyha egy testet elégednek? Tessék? Egy testet elégednek, akkor szétesik ugye ez a rendszer, ez akkor megszűnik, mert még ráadásul bele is ízik, ilyen kávédarálóba be is nyomják, és szétdarálják ilyen, ha finom amúvá, tehát még a csontok ugye félig elégnek, de olyan kemény egyben nagy darabok vannak benne, akkor azt még ezek a hamvasztókban még benyomják egy ilyen nagy kávédarálóba, megdarálják, vagy egy percig ilyen finom lisztet darálnak bele, azt akkor abból kiengedik egy ilyen töltségbe, azt abból kapsz egy lapáton. Itt van. Ez volt az öreg lány.
Tehát ennyi. Tehát kapsz egy ilyen adakamut, természetesen ezek az atomok megvannak, de egy nagy baj van, erősen beletörül a tűz. Tehát a magas hőmérséklet erősen beletörül ebbe az információba. Benne van még, de nagyon gyengén. Tehát egy ilyen törölt információ van benne. Valamit akartál ott átul? A halál? De mindenkinek kasszás jelenik meg, egyébként létezik, itt lakik a hegyen. Halál, komolyan mondtam, de akartam tudni, megmondtam. Itt közel lakik. Ismerem is. Tehát mondhatnám, hogy már jó barátság vagyunk. Amikor megtudta, nem tőlem szerencsére, megtudta, akkor napokig szerint nagyon jó ember egyébként. És nagyon, nagyon megrázó volt neki, hogy megtudta, hogy ő a jáma. Halál másik neve. Tehát ilyen van, igen. Igen, vannak olyan rossz feladatú arkangyalok, akiknek ez a dolga, tudod, hogy hát intézzék a végét. Van, aki az elejét intézi, van, aki a végét intézi, hogy az egészben rend van. És ott akkor természetesen téged megítélnek, hiába nem tudsz simliskedni, megítélnek, megnézik, hogy mit csináltál, mennyire teljesítetted a felvállalt feladataidat, mennyire loptál, csaltál, hazudtál, milyen ember volt az, és ott nem lehet festeni magad. Festeted magad, akkor azt mondják, hogy sor vége. Nem bántanak, sor vége. Megint visszajössz, megint hantázol, sor vége. És ezt addig csinálják veled, ameddig végre egyszer becsületesen nem próbálod elmondani. Tehát ilyen izékkel ott nem jöhetsz elő, hogy csúszott a golyó, mert be volt olajozva a puskámnak a csövet, és kicsúszott ez a hülye golyó. Hát milyen ez a golyó? Tehát ilyenekkel nem lehet ott ilyen mesékkel előtt. Lehet, hogy egy bíróságon, igen, tessék, van csak. Hogy? Hát, mint a japán. Sehogy. Mint a japán atomerő, mert három is fölrobbant egymást, mert egyébként már nem tudták leállítani. Pontosan azt gondolták, hogy olyan nagy cunami nincs. De volt. Ha előre tudják, akkor le tudják állítani, és ilyen vészhelyzetbe lehet állítani ezeket. Ugye, mert az volt a probléma, hogy hűteni kell még, alaphelyzetben is hűteni kell ezeket az atomerőműveket. Azzal voltak a japánok nagy bajba, hogy a szivattyúknak a rendszere is tönkrement. Mert a sósvíz bement a szivattyú vezérlőkbe, a tenger sósvíze, 15 méteres hullám jött, és nem 2-3 méteres, mint amire maximum készülni szoktak, 5 méteres, de ez 15 méteres volt, átcsapott mindenet, és bezúdult a vezérlőtermekbe, meg mindenhova a víz. A sósvíz ugye vezeti az áramot, a szivattyúnak kivert az összes biztosíték egy pillanat alatt, a tartalékot megpróbálta rákapcsolni az automatika, azt is kivert egy pillanat alatt, mert sós víz volt, az nem szeretik az elektronikus cuccot, úgyhogy minden egy pillanat alatt szétment, és hiába próbálkoztak vele, és aztán utána föl is robbant, az egész szétrobbant, elkezdett hidrogént bontani, mit tudom, mert mindenfélét csinálni, és bim-bam-bum, egyszer csak bum, lerepült az egész felső része az atomerőműnek a hidrogéntől, ugye, mert elkezdett vizet bontani, és abból bizony hidrogén lesz, és az a hidrogén egy pici elektromos szikra, és fölrobban. Hát aztán jött az elektromos szikra valahol, és ez csak bim-bam-bum fölrobbantak ezek az erőművek bizony. És hát még a mai napig nem tudták kimosni magukat a nagy szarból, amiben belekerültek szegények. Hát az nagyobb volt, mint a Csernobil. Nagyobb balé volt. Ott csak egy erőmű robbant föl, itt meg három. Úgyhogy, és nem indult meg a Kína-szindróma, az egy nagyon nagy szerencse volt. Mert hogy van egy olyan jelenség az atomreaktoroknál, amikor ilyen megállíthatatlan folyamat indul el, ami nem egészen olyan, mint az atombomba robbanás, de nagyon hasonlít hozzá, egy nagyon magas hőmérsékletű ilyen plazma gömb keletkezik, az lefúrja magát a Föld közepéig. Tehát az egész atomerőmű elindul így lefelé, és megy lefelé, lefúrja magát. Mondott, hogy jó, ha eltemeti magát, jó vagy. Hát igen, ameddig le nem ér a magmáig, akkor mi történik szerinted? Hát jön vissza. Jön vissza, és így fölöli az egész trutykot, az egész olvat trutykot fölöli a stratoszférába, és akkor minden onnan hullik lefelé. Hát a rettenetesen sugárzó szemét hullik lefelé, úgyhogy azt általában kevesen fogják túlélni. Igen, hát ez egy nagy veszély. Nagyon nagy veszély. És ezek az atomreaktorok ezért is veszélyesek.
Tehát nagyon sok védőberendezést találtak ki, nagyon sok mindent kitaláltak már, de emberi hibák mindig vannak. Gondolj csak a Vasa atomerőműnél, amikor kicsit sok kazettát akartak egyszerre, meg most a rettentően művelt és nagyon tanult franciák, akik ugye ottan okoskodtak az erőműbe, és az oroszok azok csak hármat mostak, ezek mindjárt 13-at vagy 23-at akartak most, de többet, mint amennyi szabad egy kupaszba, és egyszer csak elkezdtek szétpukadni a kazetták, és dőlt belőle kifelé a rádióaktív trutyi. Úgyhogy a tabletták kezdtek kifelé belőle, igen ám, de az egyszer csak megszólalt a vészberendezés, hogy hát itt célium jön át, gyerekek, akkor itt nagy bomlás van, ajajaj. Tehát és ez nem a reaktorban volt, hanem a mosóban. Hogy ájjaj, dől a hélium, ajajaj, mi van? Tehát rögtön az összes szirénal mindent leállított, minden, tehát nagy balhé volt. Hát ez megkiderült, hogy egy kicsit túl spilázták magukat ezzel a mosogatással, mert hogy ha lemossák ezeket a kazettákat, akkor még egy darabig jók. Tehát le kell vízzel csapatni őket, és akkor egy darabig jók. Kicsit túl erősen csapatták, kicsit túl vadul, szétvitt a francba, és ettől aztán rettentő nagy bajok lett. Hát utána ültek rajta még kot-kot-kot éveket, aztán utána az oroszok, azt hiszem az oroszok mentették ki őket a dregből, mert hogy azok megcsinálták, kiszedték ezeket, megcsinálták, mit tudom én. Tehát az is egy kamikáze akció, egy ilyen mentést megcsinálni. Szóval azért hozzá kell tenni, hogy ez nem kis sport. Gondolj arra, hogy milyen őrületesen nagy a veszélye annak, hogy ez beindul. És már meg is, mindjárt, amikor ezt csinálták, mindjárt meg lett a Paksnak az új neve. Akkor keletkezett az új neve. Ugye Csernobil után már a Paksnak meg lett Csernobugyet. Már meg volt a neve. Úgyhogy, ja, persze. És azt mondják, hogy nem veszélyes, meg ezért nem igaz veszélyes. Veszélyes, de nem tudunk egyelőre megrendni nélkül, azt azért tudni kell, hogy az országnak a áramellátásának a 40%-át azt az atomerőművek csinálják. De én ezt elhiszem, hogy neked ez nem tetszik, mert ilyen veszély vagy olyan veszély. Rendben van. Akkor mondjál mást. Neked ne dobáljál, akkor mondjál mást. Csinálj jobbat, mondjál mást, amit meg tudunk csinálni, meg lesz csinálva. De ha nem mondasz mást, akkor húzd be magad alá a farkad, azt jól van. Érted? Mert hogy a villany nem kapcsoltad le. Érted? A villanyt azt égeted orrba, szájba, vagy pontosan orrányosan, nazárosan, bocsánat. Tehát azt égeted, ugye? Az megy. Mindennek működni kell, a mosógépednek is menni kell, nem kézzel mosol azóta sem, ugye? A mosógépednek, a tévédnek, a számítógépednek is menni kell, sőt, már nagyon jó, fogyasztó számítógépek kezdenek megint lenni, mert most már őrületesen sokat, ezek keveset fogyasztanak, de azért nagyok azok fogyasztanak, tessék. Ezt a képet meglődni. Hát nézed! De ez magyarázata. Magyarázata, együtt szeretnéd nézni. Hát. Na, tehát, de egyébként a lényeget elmondtam, ugye nézd meg, hogy a kígyó, a lány kígyó, ezt gondolom az a jobb oldalra eső az a lány kígyó, a bal oldalra eső a fiú kígyó lehet, de ez egy tükörképes rendszer, azt hozzá kell tenni, és az a lényeg, hogy mindegyiket ugyanolyan taktikailag ugyanolyan rendszer köti össze. Tehát azt magyarázza, hogy a kígyót, a lelkeket, az emberi lelkeket is hasonló valami köti össze. De nézd meg a szarvast, másmilyen köti össze. És a szarvasnak van valami alrendszere. Tehát ezeknek az állatoknak a sast, vagy a kígyót kivéve, meg ezt a franc tudja micsodát, nem tudom ez micsoda, itt ezeket a csuda tudja micsodákat egy ilyen lila valami köti össze, ugye ez egy érdekes valami, és ez a csúcsára is megy ennek a csillagnak, meg a közepére is. Tehát ez egy másmilyen bekötési rendszer, minden bizonnyal, hogy az összes szarvas erre van fölkötve. Tehát ez a lényege, hogy az összes arra van fölkötve. Mondjuk az összes lányszarvas van, ez lehet a lányszarvas, ez lehet a fiúszarvas, mert bizonyára szimbolikája van annak, hogy ez itt pirosas, ez meg feketés, vagy kékes volt eredetileg, nem tudom. De a lényeg az, hogy szimbolikája van neki, hogy férfi és nő. Tehát, hogy kettős természetű az ember is, tehát van bennünk férfi és nő, az jó, hogy így van, mert persze, mert különben úgy járnánk, mint a virágok, hogy a két kis virág áll a létre. És azt mondja a másiknak, hogy szeretlek, hívjunk egy néhecskét.
Szóval el is ugye olyan tudod, mert így járnánk, hogy így mondnánk egy méhecskét. Nem biztos, hogy az olyan jó lenne. Úgyhogy én el vagyok ezzel a módszerrel. Na, tehát ez a lényeg, hogy annyira szépen felépített rendszert mutat az a Sámán rajz, és megmutatja azt is, hogy 16 párhuzamos univerzum van. Tehát ez olyan valamire mutat rá, amiről a fizikusok még csak nem is hallottak. Nem is tudják, nem is ismerheti fel, ugye? Mert nem tudja felismerni, mert az ő tudásában megvan egyébként. Én meg tudom mutatni, hogy például, amikor kiszámolták a neutront, hogy milyennek kell lenni egy neutronnak, akkor vagy 11, vagy 16 dimenziós rendszerben voltak képesek egyáltalán leírni. Hát az egy kicsit messzire esik attól a három vagy négy dimenziós elképzeléstől ma, amit átlagosan itt össze-vissza hallgatnak. Már 4D-ről van minden hülyeséget, tehát még a 3D-ről sincsen semmi rendes információ. Úgyhogy, hát ez kevés, látom a kezedet rögtön. Tehát ennyire ez kevés. És egy 16 dimenziós rendszerben írják le a részecskét. Ha hogy írják le a részecskét, akkor miért? Ugye ez a kérdés. Mert ez a 16 dimenziós világ, ami körülvesz minket, ebből ugyan mindig csak ötdimenziós világ létezhet nekünk, de mégis összességében a hiperterekkel együtt 16 párhuzamos univerzum van, ebből mi 11-et fogunk elérni a következő világkorszakban. Tehát a bak, nem a vizöntő az nem a következő világkorszak lesz, mert az alatt itt nem lesz senki a Földön, hanem majd a bak világkorszakban, akkor visszatelepítik az emberiséget a Földre, ilyen egyenfazú testekbe, majdnem mint egy biorobot, visszarakják ide ilyen ronda szürke testekbe az emberiséget, te is olyan leszel előle. Tehát láttam, hogy nagyon ronda, de a lényeg, hogy ide egy nagyon tartós, szívós, jó kis test lesz, mert elél 1000 évig. Mert ugye most túlzottan tele voltunk a szépségünkkel, tehát nagyon, nagyon el voltunk vele foglalva. Tehát különösen a hölgyek, annyi olyan mértékben csak a külalakkal vannak elfoglalva, szinte semmi mással. Tehát ez nem jó, hogy így van. Nem jó, hogy így van. Tehát egy értelmesebb hölgy garnitúra fog következni ezután majd a következő világkorszakban, sőt, olyannyira, hogy ők lesznek a világ urai, tehát matriarkátus lesz. Tehát neuralom lesz. De, hát ott még a 2500 év múlva nem kérdődő fiú, nem most lesz ez még. Igaz, hogy igazából ez 20-30 év múlva lesz. Ugye miért mondom? Mert időmegállás. Mert a ott van. Dimenziónak Zinike, jó, időmegállás, azt mondja az Zinike itt elő, hogy időmegállás. Igen, mondjad meg igen. Hogy az azt jelenti, hogy akkor addig csak duális téridő lesz? Nem. A téridő az marad olyan, amilyen, hanem itt egy 4D-s tér lesz a itt, és megáll, minden megáll. Olyan Csipke Rozsika történet, ez mindenkinek megvan. Ha nem, akkor olvasd el a Csipke Rozsikát, mesét, ugye el lehet olvasni. Olvasd el, hogyha be kell pótolni, nem egy majd duranás, néhány oldalt még képes vagy elolvasni talán, és megvan mindenféle nyelvre fordítva, úgyhogy ezt mindenki el tudja olvasni. És ez azért érdekes, mert a Csipke Rozsika mesében van egy lokális időmegállás leírva, ugye? A faluban, amikor jön a lófarkas herceg a négyétömű lóherejével, akkor azt mondja neki, hogy ott van benne a hamupopocska, de oda mostan nem egy be, mert oda akárhány királyfi bement, Csipke Pitécskéhez, az mind ott maradt, nem jött egy se vissza. Tehát ott valami baj van, ne menj be a várba, mert ott áll az idő. Jön egy négydimenziós lófarkas herceg, annak nem áll az idő. Annak a 3D-ben se áll az idő, de a 4D-ben se. Fogja magát a lófarkas herceg, bemegy a várba, és lecsokolja a Csipke Rozsikát, aki 116 éves éppen, leporolja persze előtte, mert már 100 év alatt ugye már ilyen csak poros lehet szegény Csipke Rozsika, leporolja róla a port, 116 éves barna kislány, fogva sincs már. Tehát annyira szépen ott van a Csipke Rozsika mesében az időmegállás, a palacsinta áll a levegőben, ugye a kupta nem kapja meg a pofont, és így tovább. És a Csipke Rozsika is nem alszik, hanem megállt neki az idő, az nem ugyanazt jelenti, hogy áll neki az idő, az nem, azt nem. Teljesen áll az idő, ő neki nem történik semmi. Lehet, hogy a Porsche lette be a Csipke Rozsikát, mert a váron belül a Porsche hullott. Hát ha a palacsinta megállt a levegőbe, akkor a Porsche hullott le.
De azért van valami huncutság benne, mindjárt. Látom, a lányok beindultak el. Tehát a vadrózsa. Tessék? A vadrózsa. A vadrózsa, igen, igen, mert a rózsa benőtte a várat közben. Tehát a rózsa tovább tudott nőni, ameddig minden itt állt, a palacsinta megállt a levegőbe, a csipke rózsa nem állt meg, hanem nőtt tovább, és benőtte az egész várat. Tehát az bizonyára egy négydimenziós növény lehet, ami még a négydimenziós világban is működésben marad. Tehát ellepi a vadrózsa ezt az épületeket, mert hogy nincs, aki levágja, lekasszálja, szabályozza semmi, na, ő aztán ott nő. Tehát a világ következő világkorszak az majd olyan 2500 év múlva lesz, és akkor ide vissza kerül az emberiségnek a lelkei egy másik testben. Mire mondta Gyuri, hogy a darabig nem lesz 16 párhuzam különböző, hanem csak 11? Nem. Arra mondtam, hogy nem érjük el a 16 párhuzamos univerzumot, hanem a 16-ból, a három gyémántból csak kettőt fogunk mindig elérni, hosszú-hosszú ideig. Ez azt jelenti, mert ugye a Three Diamonds, az a három gyémánt, az a téridő, az a Szentlélek, a Mitsubishi. A japánok erről tudnak és őrzik, és nagyon érdekes, mert megtaláltam, képzeljétek el, megtaláltam az időmandalát, 3000 éves időmandalát megtaláltam, nagyon pontosan beszámozva megcsinálom. Hoppá! Egy idő nevezetű könyv, annak az, hogy angolul jelent, magyarul nem jelent meg, az volt a könyv cím, hogy Time. És mindent összegyűjtött benne nem túl sok ésszel, mert olvastam a könyvet, nem túl sok ésszel, hanem ilyen GPS-en mindent összegyűjtött, amit csak az időről talált ez a szerző, de nagyon jó volt nekem, mert én meg az idővel kezdtem foglalkozni, és akkor rengeteg hivatkozás volt benne, és azokat én mind megtaláltam, nagyon jó volt. Tehát segített engem, ő ebből egy büdös rohadt szót nem értett a szerző, aki ezt írta róla, csak azt mondta, hogy a kelták ezt mondták, az indiánok ezt mondták, és leírta ezeket. És ez nagyon jó volt, segítség volt. Tessék, parancsolj! A lelkek, azok milyen időzónában mozognak? Azok nem négydimenziós, vagy egyáltalán? A lelkek azok abszolút legalább négydimenziósak, igen, abszolút, tehát a lelkek megmaradnak a rendszerben, és mozogni is tudnak. Mert ezek az univerzumok, ezek, ez az anyagi világ. Itt az anyagi világról van szó, de a lélek is anyagi. Igen, a lélek is anyagi. A lélek az egy hardware. Az egy hardware. A lélek, a számítógép, az a hardware, ez a hardware. Ami bele van töltve programok, meg kép, meg minden, az a szoftver. Ez a lágy áru, ugye soft az lágy, a hard az meg vas, ez a vasáru. Na most a lélek a vasáru, ez a lényeg. Ha a lélek a négydimenziósban mozog, és akkor az idő nem számít, akkor nekünk a következő négydimenziósban nem számít majd az idő? Nem lesz még négydimenziós a következő időben, akkor itt senki nem lesz, vagyis hogy néhány lófarkas herceg a négyütemű lóerejével lesz, akik itt kikonajozzák ezt a nagy ólat, amit mi itt összeszartunk rettentően, addigra még jobban, ugye 30 körül, 32 körül lesz ez a buli, és addigra már úgy összeszarjuk a Földet, hogy mindenhol a moslék a szemét, tehát egyre rosszabb és rosszabb lesz, mert ugye mindig többet és többet kell termelni, mert csak akkor ország egy országgal többet, mindig többet termel, de hát belerokkan, egy időben a versenybe is beledöglik, tehát azt is letermelni a kutyának nem kell. Tehát, mert a haszon, a haszon, a haszon, a haszon, tehát akik hajtják ezt, azok egy picit nem gondolkoznak. A saját életükön, vagy a saját gyerekük életésre gondolkoznak, azok csak egy valamire gondolkoznak, hogy még szerezni, még többet szerezni, még többet szerezni, és mindent megszerezni. Ez az. Igen, és akkor megvan minden, akkor úgy jársz, mintha belecsöppensz egy ilyen végtelen nagy pénzmennyiségbe, megvesz magadnak 5 hajót is, meg 4 autót, meg 60 házat, meg mindent megvesz, amit akarsz. Csak egy nagy baj van, egy senged van, egy lóhat tudsz megülni. Ez nem nagy baj. Tehát hiába vetted meg magának a félvilágot, egyszer nem tudsz a félvilágban jelen lenni, hanem vagy az egyik házban leszel, vagy a másikban, vagy a harmadikban. Ugrálnak körülötted a szolgák, de azt is fogod unni, mert hogyha ezt tudod, hogy azt, hogy ez olyan, mint a pincérek, talán hallottál már pincéreket a vendég mögött beszélni. Ugye biztos hallottál már ilyet életedben, hogy a vendég ott gizdáskodott vele, bement a izébe, és hallottad a közelültél mondjuk a konyhának a bejárat, és hallottad, hogy mit mond bent a szakácsnak. Hát, hogy mondjam neked, nem úriember módjára szoktak bent a vendégnek beszélni, azt én enszer hallottam,
És erre azt tudom neked mondani, hogy itt már igazából a vendég is csak egy ilyen kamuból udvariasak az emberek, meg mit tudom, a kamu. Nagyon kevés kivételben azért találkoztam igazi vendéglátóssal, találkoztam, aki nem kamuból volt vendéglátós. De hát most már ez egyre kevesebb, már csak pénzről van szó, és már semmit sem. És ráadásul már a kultúra és a nudli kategóriába tartozik. Tehát bemegyek egy étterembe, és én 69 éves öreg ember vagyok. Oda jön hozzám egy taktyos 20 éves pénzért, hogy mit hozhatok neked, arra mit tudok én még mondani. Érted? Mert oda jön és ezt mondja. Nem tud magázolni. Egy fél mondaton belül tegeződni kezd, nem bír, nem agyilag már zokni, nem bírja a magázolást megérteni. Nem tudja. Ugye biztos észrevettétek. Tehát bejönnek hozzád és nagyon jó szállodákban, éttermekben nem, de nagyon jóban, a Hiltonban már például nem tapasztaltam. Ilyet voltam ott is, meg nagy, drága Royalban, mindenhol voltam életemben, ott nem tapasztaltam ezt még, hogy mit hozhatok neked, hanem ott még becsületesen szólították meg a vendéget, de viszonylag jól a tűnő éttermekben is. Már hallottam ilyen, mit hozhatok neked. Nem ilyen kis mellékutca éttermekben, hanem ilyen jobb helyeken is hallottam. Sajnos. Tehát elcsúszott az egész. És amiről nem is beszél, hogy káromkodik. Ugyanúgy, mint az, hogy én is mondok néha egy-egy vulgárisabb szót, de nem ez a beszéd stílusa. Tehát az a lényeg, hogy hát lehet mergának is nevezni a szart, de hát attól az még szarban. Szóval, érted, mert küldözgettük egymást, akkor kölykök voltunk, a kisebbeket beköttünk a patikába, hogy itt van egy forint hozzáérte Kánisz mergát. És akkor az kutya szar, azt jelenti. Persze, hát ilyenre szórakoztunk mink is, de a lényeg az, hogy hát ez nem a kultúra. Igaz, hogy a 8. kerületben nőttem fel, ezt hozzá kellett. Tehát ott aztán ez nagyon divatosak. Tessék parancsolat. Bocsánat, csak szeptemberig nem találkozunk, és el vagyok akadva az atomerőben. Azt hiszem, hogy az április 28-ai előadásnak a végén volt arról szó, hogy jön egy nagy árvíz Magyarországra, jön a nyakunkba, Ausztria, Németország, stb. Na most azokat az atomerőműveket, amik ott van, azokat... Hozza a nyakunkba az egész atomerőművet. Gyerekek! Az van, hogy az emberek mindig azt mondják, hogy mindenre fel vannak készülve, de még gyenge dolgokra sincsenek felkészülve. Persze, ezért szólok előre, hogy amikor a holddal összeütközik az a meteorit, az a nagy, óriás meteor, összeütközik a holddal, és látod szétrepülni a holdat meg minden mellé, minden híradóban benne lesz. Az égre fölnézel, ott is láthatod. Tehát nem lesz az, hogy nem tudtam meg, nem hallottam meg, mert mindenki erről fog beszélni. Na akkor szépen költözzetek föl a hegyre, jó magasra, vigyetek fel sátrat, kaját, mindent, de olyat, ami tartós élelmiszer, ne a kedvencedet vidd édesen, hanem ami még 5 hónap múlva is jó, mert különben ott dög lesz meg ilyen. Ennyi. Tessék? Nem lesz sugárfertőzés, nem lesz? Hát lesz, aki túléli, van esélye. Az, hogy jön a víz egy 100 méteres hullám a nyakadba, akkor nincs esélye. Akkor hamar ott megfulladsz az évben, de az se lesz jó, mert a lelked az nem tud mit kezdeni ezzel. Úgyhogy tessék parancsolva. Másik dolog. Hipnózis alatt azt mondják az emberek, hogy hát felelünk egy tanács előtt az életünk. Igen. Állatoknál nincs ilyesmi? Állatoknál nincs ilyesmi, azok semmiért nem felelnek. Díszlet, a növények és az állatok díszlet. Az Isten azért csinálta az állatokat meg a növényeket, ez egy ehető díszlet, egy ehető klímaberendezés és díszlet. Oxigént termel, páratartalmat beállít, és így tovább, és az állatok és a növények is ehetőek, bármelyik, és akkor ezért ez egy ehető díszlet, és ebben az ehető díszletben vagyunk mi. Mi is ehetők vagyunk a magunk formájában. És az állatok? Tessék? És az állatok, mert azért... Az állatok, azok díszlet, azok egy körforgásban lesznek, tehát a légyből mindig légy lesz, a szúnyogból mindig szúnyog, a kutyából mindig kutya. Tehát az nem igaz, hogy az emberek kutyák lesznek. Van ugyanilyen nagyon régi, tehát több 10 000 évről még van ilyen információ, nagyon régről, és még mindig fennmaradt, és ezt keleten még nagyon mondogatják. Tehát a lélekvándorlásról beszélnek, ott mondogatják, de én nagyon sok regressziót csináltam, soha még mással nem találkoztam, soha csak emberrel találkoztam. Tehát senkiben nem volt olyan, hogy előző életében macska lett volna. Igen, állítólag azt mondják, hogy más energiastruktúra. Más energiastruktúra, más hardware. Más hardware is más. Tehát az állati lelkek azok szürkék. A
ha látod, akkor a szürke szabad szemmel látható. Szabad szemmel látható, de megy a por között, nem tudsz rájönni. Tehát nem jössz rá, mert ugyanolyan, mint a por, amit visszaszív. De az emberi lelkek színesek. Igen. Színesek. És színes pontot, egy olyan is színes porszemet látsz, hogy piros, kék, zöld, sárga, és ez egy emberi lélek. És lehet vele beszélni, hallja, amit mondasz. Tehát azt mondod neki, hogy állj már meg egy pillanatra itt a fénybe, hagyd nézzelek meg, olyan szép vagy. És akkor, ha megkéred rendesen, megtennéd nekem, hogy megállsz. És egyszer csak az összes többi port viszi a szélhez, meg nem megy tovább, hanem ott marad a fénysugárban. És akkor ott meg is fordul neked, megmutatja magát. Ide rá, látod? És akkor lehet vele beszélgetni. Sőt, ahogy lehet vele beszélgetni? Mert parancsikon is lehet vele beszélgetni, ha valakiben van ilyen képesség, de ha nincs, akkor mit lehet csinálni? Eldöntendő kérdéseket mondasz neki, hogy legyen ez az igen, ez a nem tudom. Kész. Érted? És három izét fölteszel, egy nulla, vagy függőleges, vagy viszintes vonal, és ezt ő így meg tudja mozogni. És akkor megkérdezed tőle, hogy jól, neked azt mondja igen. Érted? Tehát így. És akkor így lehet vele beszélgetni. Mióta vagy ott? Régen? Igen. Nem régen. Nem régen. Tehát, hogy meg fogja neked mondani. Fantasztikus. És lehet vele beszélgetni. Hát persze, ülsz a padláson és beszélgetsz a semmivel, úgyis hülyének fognak nézni. Ha csak, ugye, mert olyan, hogy hülyének néznek. Teljesen. Már a turbulencia bejött a konyhába. Igen? Igen. Van egy galambom, vagy ilyen pártolt galambom, akinek az összes kenyérjét ilyen vízi olóval, ilyen csirke olóval össze szoktam vágni egy kis kockákra, és odaadom neki, nagyon boldogan megész. És akkor turbulencia, mert az élén meg megijedt, meg kiment a konyhába, az szegény galam meg megijedt, az ki akarta menni az ablakon keresztül ilyettével, mert ugye a feleségem még nem látta, hogy ez ilyen szelíd. Ugye ez bejött a konyhába, mert adott volna neki kenyeret, akkor semmi probléma nem lett volna. De ő nem tudta, hogy mit kell ilyenkor csinálni. Megpróbálta kihajtani, de hát ez mindig az ablak fel akart kimenni. Hát bejött a konyhába az ajtó keresztül, nyitva volt az ajtó, bejött a konyhába, és ott nézek az ötöbbél. Nem jött, nem adtam neki ma a kenyeret. Reggel adtam, de délután ilyen 4-5 óra felé szoktam neki ilyen kenyeréjel darabolni, és akkor azt ő már várta. És már nem bírta kivárni, az bejött a konyhába, hogy na, mi lesz már a kenyeremben. De egyébként ez mindennel és mindenkivel így van, emberekkel is. Tehát ha valaki segítesz, az holnap már azért fog jönni, hogy tegnap kaptam levest, talán már is kapok levest. Így működünk, de a galamb is így működik. Aranyos egyébként a kezemmel is eszik, mert Imikkel láttam, hogy milyen szerint oda jön, aztán a kezemből is megeszi a kenyér darabkákat. Tessék, édesem. A jóslatok állítólag nincsenek körbevésve, tehát az elképzelhető, hogy másképp alakult. Ez nem jóslat. Az elkövetkezendő 1-2-3 év érdekelne. Az történetesen, hogy a jóslat úgy fog beteljesedni, hogy leírták a tártosok? Nagyjából. Öt jövő van. Ezt tudni kell, hogy nem egy jövő van, hanem öt. Mert öt atya van. De öt jövő is van. És ezek között néha át lehet váltani a jövők között. De mindenképpen valamelyiken kell menni. Hát úgy szoktam ezt mondani, hogy az út közepén tehénpalacsinták vannak, meg lócitromok, a járdán is lehet menni, ha akarsz. Nem mondja senki, hogy ott menjél középen, de te görcsösen ragaszkodj az út közepéhez, hát akkor beleépsz a tehénpalacsintába. Hát ilyen, hát most. Az emberek ilyenek, hát görcsösen ragaszkodik hülyeségekhez, de lehet, hogy ott egész egyszerűen is el lehetne menni, és semmivel sem lenne rosszabb, sőt, sokkal jobb. Tehát visszatérve, a jóslatok azok nem igazak, ez nem jóslat. Tehát az igazi, hogy mondjam, az igazi sámánok, vagy tátosok azok előre mennek az időbe, és megnézik, hogy mi fog történni. Tehát nem, téged is előre tudnak küldeni az időbe, nagyon érdekes, mert megvan bennetek a jövőtök, mindenkiben megvan, a saját jövőtök ott van bennetek, és előre, elküldelek előre, és nagyon izgalmas. Amikor előre van ez a progressziósítás, és nem a regressziós, hanem a progressziós. Tehát előre fel is el lehet küldeni, mert meg van tervezve az életed. De egészen végig meg van tervezve az életed, és de úgy, hogy napra pontosan, hogy akkor bejön a gizike, azt mondja, hogy tehát minden ott van benne, meg van tervezve az egész életed odáig, de mint egy film. De ez egy nagyon hosszú film, ami még hátra van neked az életed, olyan hosszú film. Na most
Ez le lehet játszani, csak nagyon érdekes, mert a döntéspontokat nem engedik megnézni. A döntéspontokat nem engedik. Vannak döntéspontok, ahová neked mindenképpen ott kell dönteni, és azt így tik átugorja, akkor a jövőbe viszed. A múltat nézzük, ilyen sosincs, hogy tik átugorna, ilyen nincs. De vissza tudsz menni akár egyszer. A múltba akár egyszer, 40-szer. De én vissza tudok venni 40-szer, és ugyanoda, és még egyszer látod, és még egyszer látod. Ugyanazt, nem mást, ugyanazt fogod látni. Hát volt ilyen, hogy földön kívüliekkel beszélgettem, mert volt egy valaki, akit eltérítettek. Ezek nagyon aranyos földön kívülek voltak, nem voltak gonoszok, nem volt semmi félelmetes benne. Megkérdeztem tőle, ezen az eltérítetten keresztül visszavittem az időbe, és akkor ő nem itt van, hiába most beszél itt a fekvő, az ágyon fekve, de nem itt van, hanem múltban ott van azon az eseményen. Tehát ő nem ezt látja, hogy itt fekszik az ágyon, hanem azt látja, mint hogy te álmodsz, ugyanúgy ő látja, mint egy álmod a múltat. És minden benne van, minden. És akkor ott az is benne van, amit egyébként nem emlékszik, mert ki van törölve mindenféle technikai módszerekkel, hogy ne emlékezzen rá, de még azt is látja. És akkor megkérdezem, meg ettől a földön kívüli barátomtól, hogy hajlandó-e velem beszélgetni. Én a jövőből beszélek. Az akkori jövőből, mert akkor az még mondjuk augusztusban van, én meg decemberben kérdezem. Visszaviszem, és nagyon érdekes, ott van, azt mondja, hogy igen. Akkor lehet tőle kérdezni, mert akkor ez a delikvens, aki ott van a hipnózisban, az csak egy telefon. Tehát ő nem a véleményét nem igen mondja, hanem ő csak lefordítja, mint egy tolmács ide-oda, hanem megkérdezem tőle, hogy honnan jöttetek, akkor egy kis csend, mert mondja neki, akkor utána mondja visszafele megint egy kis csend, akkor már jön, mondja visszafel, hogy innen, és akkor lehet kérdezni, milyen technikátok van, hogy működik, bármi, műszaki dolgokat is. Na most lehet, hogy ez a médium, aki le van hipnózisban, ha rögtön falhoz állítanák, nem tudna leírni egy tranzisztort, vagy egy akármit se, semmit, egy kukkot nem tud a technikáról, mert mindig elmenekült előle, tehát nem tanult soha ilyesmit. Ennek ellenére részletesen, pontosan elmond minden. Na most erre már nem lehet azt mondani, hogy hát persze, meg kitalálj, meg hadovál, meg hazudik. Mondom, persze, technikai dolgot hazudjál csak, ha valami ez nem értesz, és akkor próbáld hazudni. Mit beszélgettem a Teslával. Most a Tesla az egy tudós ember volt, és öreg koráig élt, de ő rengeteg találmánya volt. Tehát akkor beszélgettek vele, és technikai dolgokat mond el olyan médiumon keresztül, akinek ködje nincs ilyesmiről, tehát semmit nem tud róla. Hát az nekem nehogy azt mondják, hogy ez hirtelen ében föltalálta az egész elektronikát. Érted? Mert azt nekem ne akarja senki bemesélni. Hirtelen, ráadásul, mit tudom én, ha író médium, akkor leírja nekem, vagy lerazolja nekem a 30-as évek kapcsolási rajzjeleivel, amivel ő annak idején dolgozott, lerajzol nekem egy kapcsolási rajzot, amerikai kapcsolási jelekkel, nem is európaival. Erre ne szórakozzál már, tehát tényleg ilyet ki tudsz találni, hogy amerikai rajzjeleket kihantázik valaki csak úgy. Mondom, ne, én ismertem ezeket a rajzjeleket, mert én ugye most már lassan 70 éves leszek, és én gyerekkoromban, háború utáni időben a 30-as évek még csak a szomszédban volt 20 éve, mert 50-es években az még csak 20 éve volt. Vagy még annyi se értett. Tehát még azok a 30-as években, ma már ilyen muzális könyvek, azok még nekem friss dolgok voltak. Tehát egészen frissnek számítok. Én mindig tudom használni a 60-as években, a 60-as évekből, mint a rádiótechnika évkönyve, megvan nekem a 60-as évekből, a rádiótechnika évkönyvét, vagy a rádiomotorok zsebkönyvét, meg ilyenek voltak, hát abban még a rajzeleket én mindent értek, én a csöves technikát is értem, a szervizem volt, a saját tévészervizem volt, és mit tudom én, orosz csövesnek, fél csöves tévéket, mert aztán az egy abszolút hibrid volt az orosz tévé, de a végfokozatok azok már még csövesek voltak, amit a Colorstar olyan volt, a végfokozat csöves volt, de az egyik fokozat még tranzisztoros volt, de már integrált áramkörök is voltak itt ott benne. Tehát ilyen mindenféle kutyulék volt. Mert ahogy fejlesztettek, és akkor azt a részt nem fejlesztették, hanem ezt, és akkor utána, és akkor az volt benne. Tehát én nekem mindig az volt, meg előtte meg IBM-es voltam 20 éven keresztül, de én az elektronikához értettem. Értek most is. De még a friss mai elektronikához is, mert muszáj.
mert ha kutatsz, akkor ahhoz kell érteni. Kicsit már jobban ért hozzá bizonyos dolgokhoz a középső fiam, akkor azt ahhoz megyek, hogy na, hogy van ez, és akkor elmondja. Tehát tudja azt, hogy én értem egy pillanat alatt, tehát nem úgy mondja el, mint egy analfabétának, hanem csak a lényeget mondja el belőle. Az analfabétának nem elég a lényeget elmondani, abból nem ért egy büdös szót sem. Tehát az analfabétának, aki egyáltalán nem tud erről, annak nagyon másképp kell mondani. És valakinek hiába mondod el, még 5 évig is mondhatod, akkor sem fogja soha megérteni. Van olyan, aki nem is érdekli, nem is akarja tudni ezt, és hiába mondod neki akármennyit. Nem és nem. Aztán egyszer csak lehet, hogy megváltozik, mert valami elkezd érdeklődni, valaki mond neki valami, leszólja, vagy bármi, és akkor utána csak azért is megértem. Szóval ilyen van. Ez benne van a pakliban. Na, van-e valami kérdésetek? Tessék, parancsolj! Hol? Az ebra közöttünk. Nem gyorsító, dehogy. Nem, ez a napisten. Ez a napisten itt közöttünk. Itt a legközöttünk. De nem, azért, mert hasonlítom a sugaraival a naphoz, az felejtsd el. Tehát ez nem az. Tehát ez nem a nap meg a sugarai, nem. Ez egy teljesen más. Az egész rendszer időből áll. Tehát időből. Se, nem lehet látni, mert de ott van, csak nem lehet látni, ez egy teljesen a mi számunkra érthetetlen struktúra, mert a műszereinkkel, meg ilyenekkel semmit nem lehet látni. Ez a sámán látta, mert a sámánokat éppen az jellemezte, hogy ott beengedték a negyedik dimenzióba, volt ilyen képessége. A képesség volt a lényeg benne, és ő képes volt képeket képezni. Ugye milyen érdekes a magyar nyelv, tessék francsak. Ez egy buta kérdés. Hát az egész univerzum olyan, mint egy szoftver, mint egy komputer, akkor a komputer is idő? Az Isten is komputer. A komputer is Istenből van. Igen. Istenből áll minden. Ha János könyve azt mondja, hogy minden, ami lett, az igéből lett, akkor a komputer nem. Hát de nem. Érted? Most nem akarod Isten megismerni? Nagyon hülye vagy. mert én nem akarok ilyennel foglalkozni, nem muszáj mondom, hülye is maradhatsz. Tessék, parancsol még itt. A szervák ültetésnél gyakorlatilag ugye átveszi a donornak a szokásait, aki megkapja az új szervet. Gyakran. Igen, gyakran. Arra gondoltam, hogy két magyarázat is lehet rá. Az egyik az, hogy miért történik ez, hogy az egyik az, hogy a sejt ugye az értelmes, intelligens részecske, az emberi sejt. Ez az egyik, tehát az információt magában hordozza az előző testből. A másik... Hát ha a homeopátiával magában hordozza, akkor a szerve hogy ne hordozná? Érzed a párhuzamot benne? Logikus. Tehát amit a Megyi mondta, ez a logikus. Csak nem értik, hogy miért van, hát ezért? Mert információsan van benne, nem anyag. Nem az anyag a lényeg benne, hanem az információ. Az egész univerzumból a tudás a lényeg. Nem az, hogy neked három füled van, vagy négy. De ennek nincs jelentősége. Az csak te képzeled azt, hogy az véresen fontos. A fenét nem fontos. Hogy te hogy nézel ki fizikailag, az sem fontos. Az értelem a lényeg az egészben. A másik magyarázat pedig az lehet, hogy alapvetően sokkal kisebb részecske, és a forrás is, ugye gyakorlatilag az is magában hordozza az összes információt. Igen. Tehát duplán gyakorlatilag, sőt nem tudom hányszorosan. Igen, a Vidákönyve pont ezt írja, amit annyiszor szoktam idézni, hogy a legkisebb szikrán van ott, élhal kavarog az egész univerzum. A legkisebb szikrán van. Az a fény maga, amiről a Megyi beszél. Tehát ami a fényt kelti, mert a fénymagok keltik, ezek időforrások. Ezek a mai fizikában a milyen oszcillátorok? Quantum oszcillátorok. Tehát már megpróbálnak ilyennel foglalkozni, mert ugye az kritikámat már mostan 20 éve szórom, és azért lelefordítják ezeket még, és amikor lefordítják, akkor azt mondja a nagy okos tojás is, hogy a francba ennek a palinak igaza van. Ugye, mert azt mondtam, hogy gyerekek, hát hullám nincsen forrás nélkül, miről beszéltek? Az összes hullám függvényt földukhatjátok magatoknak, mert nem tettetek bele generátor ellenet. Mert nem kelti semmi a hullámot. Akkor miért hullámzik? Hát nem is hullámzik. Tehát akkor gyerünk, és most tessék ezen elgondolkodni. Mert itt elrontott, de úgy elrontották, olyan katasztrofálisan elrontották, hogy az egész 20. századi fizika tele van ezzel a baromsággal.
és vissza kell térni az elejére, megcsinálni forrásszintről fölfelé, alulról fölfelé megépíteni a fénykvantumot, a térkvantumot, az anyagi részecskéket, mindent. És meg lehet építeni. Hát amikor megvan, akkor kezdjük érteni a világot, addig sehol nem vagyunk. És majd utána, amikor az anyagi részecskék meg lesznek, akkor ennek egy makro részecskéje lesz a lélek. Ez a lélek. És ez a lélek, az isteni lélek az egy nagyobb, fizikailag is, mert az nem egy mikronos, hanem négy, tehát az már egy jól látható porszem, egy jó nagy porszemecske, és ebben sokkal nagyobb tudás van, sokkal fejlettebb az egész, és ő kelti ezeket az emberi lelkeket azért, hogy kiküldi őket felderíteni a világba, megismerni a tudást, felderíteni, ezért kaptunk szabad akaratot, hogy ronthassunk. Az emberek, hogy ronthassunk. És az, amikor rontunk, akkor is egy-egy lehetséges variációt megélünk. Ez a lényeg az egészben. És az összes lehetséges variációt végig kell próbálni, a rosszat is, meg a jót is. És amikor megvan, akkor vagyunk a tudás birtokában, mert ameddig egy is van, amit nem ismerünk, addig még nem vagyunk a tudás teljes birtokában. Hihetetlen. Tehát így van. Tessék, pont a lélekre gondoltam, és arra gondoltam, hogy van egy kézzelfogható bizonyíték arra a tudományos emberek, szakembereknek, hogy miért biztos, hogy van lélek, mert ugye végeztek olyan kísérleteket, hogy összekapcsolták a ilyen tapancsokkal a szívet, az agyat, és komputerrel vetítettek különböző érzelmeket kiváltó képeket. De előbb volt az információ. Azt mondani, hogy gyakorlatilag ugye minden elhangzik, csak azt mondja, hogy a szív érzékeli előbb, és utána az agya nyitematet. A szív, nem a szív érzékeli, de a szívben már megjelenik a szívritmusban. De Gyuri, várjál, amit szeretnék mondani, hogy mondjam, hogy azért gondolom, hogy ez neki bizonyíték lenne, ha végig gondolnák, mert ők azt mondják, hogy a szív. Én azt gondolom, hogy a szívben lévő lélekrész, ugye az Igen. Ott az energia, a központ a szíros csomóban. Igen, hogy mindent elmondanak, amiket itt tanulunk, vagy máshol, csak épp más a megfogalmazásuk, tehát ők azt mondják, hogy a szív, többen nem a szív, hanem a szívben lévő. Igen. Na jó, mert a szív az EKG-ban megjelenik, meg az EEG-ben is megjelennek olyan impulzus sorozatok, tehát emocionális impulzus sorozatok jelennek meg, tehát valamire gondol, félelem, gyűlölet, mit valamire gondol, és ennek az impulzusai megjelennek a mérőrendszereken, de már akkor, amikor még nem is látja a képet. De még a komputer sem tudja. De még a komputer sem választotta ki. Ez is a bizonyíték, hogy a lélek az tudja, hogy mit fog kidobni. A jövő tudja. De a szív nem. Az mindegy, ez az anyagi része, hiszen a materialista az mindig valamihez kötni. Agyhoz, szívhez akarja kötni. Hát az mindegy, az csak egy áttevő szerkezet, tehát a maga a szív is, meg az agyban lévő egész rendszer, az csak arra van, hogy a lélekre közvetítsen rá mindent, sok csatornás. 16 csatornás egyébként milyen érdekes a közvetítő rendszer, és a 16 csatornás közvetítő rendszeren keresztül a lélekbe íródik bele minden. De minden. És még olyan érzékszerveid is vannak, amiről sosem gondoltad, hogy létezik. És ez is működik, tehát látod, tudod, hogy mi történik mögötted, vagy mit tudom, tehát azt gondolod, hát én honnan tudnám, hát és ha visszaviszlek, akkor regresszióban meg tudod mondani, hogy mi történt hátad mögött. Leolvasod az autorendszámát hátad mögött. Tehát olyan dolgokat meg tudsz mondani, amit lehetetlenség. A materialista föltöz vágja a kalapját és megtaposod. Mégis a mérés mutatja, hogy igaz. Hát ezt szélhámoskodják ezt a dolgot, mert nem merik beismerni, hogy téved. Na, olyan nem létezik, csak akkor inkább nem beszél róla, meg simliskedik össze-vissza, szóval ez a probléma. Most amit a Megdi mond, az nagyon jó, mert abban nyilvánvalóan látszik, hogy valahol a franc karikában már az ember előre tudja, hogy milyen képet fognak elévetíteni, amikor még a komputer ki sem választott, ő már akkor is tudja. Mert a mérési, pontos mérési időben mért rendszereken lehet látni, hogy itt jelent meg az impulzus, azt itt jelent meg a számítógépben. Arra már nem lehet azt mondani, hogy de igen, mert ő tudta előre rossz, mert egy sztohasztikus válogató rendszer van, ami össze-vissza válogat a képek között, mert lehet írni ilyen igazi randomot, hát mondjuk a Commodore-om nem volt igazi random, mert az ilyen hülye random volt, de a randomszor random függvény az már jó volt, az már random volt. Mert egyébként nem ilyen mákosra csináltam a képernyőt, hanem ilyen gyökerek voltak rajta meg. Szóval nem volt jó a véletlen függvénye, mint hogy a PS sem volt jó. Tessék, Pancs! És akkor ott mértek egy 100 000-es tételű kutatási statisztikát, és egy 3%-kal a
a megszokottat, meghaladta tulajdonképpen ennek a mérésnek az eredménye. És arra is gondoltak, hogy a véletlen generátort a tudat befolyásolja. Engem az érdekel, hogy visszamenőlegesen is hathat-e. Tehát, hogy nulláris a rendszer, vagy vissza is hathat? Tehát, hogy vissza is hat, abszolút. Vissza is hat, hiszen mi vagyunk a rendszer. Ez igaz is, a tudat befolyásolja. Igen, igen, mi vagyunk a rendszer. Olyannyira, hogy elgördül a kanál, vagy mit tudom, érted? Persze a szkeptikus, az föltös csapja a kalapját, mert ez nem létezhet, ez csalás, ez minden, mert bekent a savval a kezét. Mondom, persze olyan intelligens sav, hogy előre megmondta neki, hogy jobbra csavard a kanalat, vagy balra. És akkor utána a két darab kanál, meg hiányzik egy darab a kanálból, nagyon ciki. Tehát a ketté válik a kanál, eltörik. Jó szétmart a sav. Tényleg, mert nem habzik, nem látsz semmit. Semmit. És utána megnézed, hogy a két darab nem illik össze. Szétesett, leesett a kanálnak a feje, és a két darab sehogy se illik össze. Hát onnan egy darab eltűnt valahová, a franc tudja hová. Na ez az, tessék. Te azt mondod, hogy a fizikai világnak minden eleme meghatározza magát, az egész fizikai világot. Meg ugye definiálod a mozgást, igen, az esterekben végzett elmozdulást, stb. Igen. Mi a helyzet akkor, hogyha azt mondom, hogy mondjuk a Földön él 8 milliárd lélek, mindegyik más gondol, és ettől van ilyen rohadt nagy káosz. És ezért nagyon nehezen lehet mondjuk valamit befolyásolni, mert közben 7 milliárd 909 nem sorolom. Mást akar. Mást akar. Tehát lehetséges, hogy ez a káosz, ez ezért van, mert igen, mást akar. És ha csak egy igen ember lenne, egy lélek, akkor az valósulna meg, amit az elgondol? Akkor sokkal jobban megvalósulna. De azért ennek is vannak technikái, tehát meg lehet tanulni, mert van, aki csak halkan tud énekelni, de egy opera énekes kiénekel egy bazi nagy opera épületet is, és úgy szól, hogy szól az egész operaház, ugye? Tehát van, aki csak ilyen kis nyekergő hangot tud kiadni, és van, aki meg olyat énekel, hogy zeg tőle az egész. És tisztán. Van, aki halkan sem tud jól énekelni, van, aki hangosan is tud. Ez változik. És hogy volt olyan, hogy a főnököm nem mert bejönni a szervizbe, ben volt, tök egyedül voltam, és énekeltem a szervizbe. Az Ozmin áriáját, a szöktetés a szerályból, azt énekeltem éppen, hogy jó, ha eljön majd az orra, hogy hál az akasztófa, és énekeltem a szervizbe, mondom, tök egyedül voltam. Ilyen délután, szombaton, már indultam volna haza, és egyedül voltam, és akkor ott énekeltem, nem mert bejön a főnök, mert nem tudta, hogy egy opera énekes lép föl, vagy mert túlról van, mert hogy én jól éneklem ezt, és akkor tényleg én gimnazista koromban az énektanárom, aki egy orgonaművész volt, tehát nem egy ilyen pukkantottak még, hanem ilyen igazi, a Pesko tanárú volt az énektanárom, a fiai orgonaművész, igen. Na most a Pesko tanárú szegény, hát azt becsapták ebbe a 8. kerületi Vörösmarty gimnáziumból, a csibészeket mind összegyűjtötték, közt engem is. Tehát ott aztán egy katasztrófa volt, szegény Pesko tanárról az idegileg tökre kiborult, szíve kiborult, mindenre kiborult. Hát szivatták a csivészekon, mert tudták ért a szegény tanárról. És a végén már sírt, és a vállamra gurult, és mondja, hogy Gyuri, segíts. És mondtam, hogy jó. És attól kezdve senki nem mert fele cikiskedni, mert mondtam, hogy azt én verem meg. És attól kezdve, előtte nagyon jó jött ki, mert előtte az iskolában volt egy bazi erős gyerek, utinak hívták, de bazi erős volt. Olyan, hogy így a 80 kilós súlyzót így egy kézzel fölvett, és így föltette. Hát mi a 30 kilóval majd beszartunk. Érted? Ja, nyomtuk föl a 30 kilót, már 5-5-re, 6-szorra nyomtuk már majd be. Csak meg így egy kézzel föltette így a 80 kilót. Ilyen gyerek. És erre föl szünetben egyszer így lelogott a fenekem, mert másoltam a matek példát, így mellégül a haveromnak. Nem volt meg nekem, mindig meg volt, de akkor nem volt meg. Na erre föl. Gyorsan levásoltam, hogy meglegyen a házi feladat, és ez meg úgy elment mellettem, és úgy rendesen segbe rúgott, csak úgy szórakozásban. És elöntött a pulykavéreg, és úgy megvertem, hogy sírva, vérzett az óra, füle, minden, úgy megvertem. Nagyon berek van. Én nem tudta, hogy én boxolni járok, meg mit tudom én, de lejártam boxolni, méghozzá egy nehéz súlyú edzőpartnerem volt, még ilyen megmondhatja. Az udvaron kesztyűztünk vele, és na az a lényeg, hogy lejártam ide-oda, tehát próbálgattunk a boxolást, és a lényeg az, hogy a srácok nagyon megvertem. És írva elront az igazgató irodába, ahol kirőgték. Mindenki kirőgt, az összes tanár kirőgte, hogy a kisfaludi, én ilyen nyúlgeric felmentett voltam a tornából. Én nyúlgeric voltam, csak úgy hívott a csiga, mert a felmentettek azok csigák voltak a tornatanárnak, és a Rafael tanár úrnak, és akkor erre föl
Nagyon aranyos volt, mert sírva elrohadt, és kirőgték a talályba, hogy aki itt van, hogy megvedne, ne szórakozzá, már tudták, hogy 500-szor erősebb nálam. Hát az lehetetlen, hogy megvertem, hogy a szódás alatt.